Művészeti Akadémia 10 éves jubileumán vagyunk, egy jubileumi kiállítás. A Pilis Csabai Pázmáneum épületében vagyunk, ahol egy nagyszabású kiállítást rendeztünk. Erre a kiállításra egy éve készültünk, egy év anyagát mutatjuk be. Témája kelet-nyugat és a közép misztériuma. Ez a különös téma nagyon különös módon jelenik meg a képeken. Az egyik oldalon láthatnak egy ikonosztást, ami a keletet képviseli, egy-két fal, gyönyörű, ragyogó színekkel. Megjegyzem, ez nagyon szokatlan a mai képzőművészetben, hogy színeket használunk, és gyönyörű, ragyogó színeket. Másik oldalon, itt a hátam mögött talán látszik is, nyugati oltárkép látható. Ez egy szárnyas oltár, ez képviseli a nyugatot. Az a nagy kérdésünk és kutatási területünk, hogy tud két alkotó ember együtt dolgozni. Nem egymás mellett, nem külön, hanem egymás ihletéből meríteni, táplálkozni. Hogy tudják az alkotóerők felerősíteni egymást, hogy tudnak egymás javára válni. Azt gondoljuk, hogy igazán ez a jövő titka, mert eljutottunk az egyéniségig, a magányig, a párna nem közös, csak az ágy, ahogy Pilinszky mondja, de hogy lehetne megtenni, hogy gondolatban és alkotásban és közösségre jutunk egymásra? Ez a napunk nagy kérdése. Natali volt az, aki megtervezte a keleti és a nyugati oltárt. Ő dolgozott az épületnek a tervezésén is. Innen meg volt a bő inspiráció a oltároknak a megtervezéséhez, és hogy zajlott? Hát megpróbáltam nézni, hogy tulajdonképpen itt milyen formavilág van, és hogy ugye van egy keleti oltárunk, meg egy nyugati oltárunk, és hogy ezt hogy tudom legjobban építészeti eszközökkel azt megformálni, hogy ezt megjelenítsük legjobban ezt a hármas oltárnak a formája, hogy térben is, és hogy a tetején ilyen kupola jellegű jelenjen meg. A keleti oltár egy sokkal egyszerűbb feladat, mivel egy síkbeli oltárról van szó, és mint az orosz ikonosztázoknál is tulajdonképpen ilyen napsugarok, ami lécekből csináltuk meg, hogy megjelenítjük ezt a rogyogást, ami a képekből indul, és tovább visz a tér felé az épületen kívül is. Teremtsük egy új templomot, ebbe a gyönyörű épületen belül egy fatemplomot építjük, egy szentét, középen az éteri Krisztus, balra a luciferi erők, és jobbra az arimáni erők. A többi installációt azt már én mint ilyen kicsit mérnökibb formavilágba hoztam, tehát a könnyebb megvalósíthatóság felé törekedtem. Nagyon jó volt a csapatmunka, és én nagyon élveztem, remélem, hogy Laci is, hogy együtt is dolgozhatunk. Jó. Először dolgoztunk így együtt, és nekem legalább nagyon jó élmény volt, és hogy tudott adni még dolgokat, amit még én talán egyedül nem tudtam volna, és az itt szerintem nagyon szép. Sajnálom, hogy el kell majd bontanunk egy hónap múlva. Az első alkalom, hogy csoportban dolgozunk, mert nagyon sokszor állítottunk ki tematikus kiállításon. A nyugati oltár 3 képén összesen 10-en dolgoztunk.
5-8-10 fős csoportokba alakultunk, bizonyos témakörök köré szerveződve. A nyugati oltár nyugati szárnyát festettük 3-an, ahol is témában Ahriman hatása alatt álló ember alak kapott teret. Mesterházy Mária a nyár folyamán megkeresett, hogy egy énekléssel, egy közös énekléssel tegyük színesebbé a rendezvényt. Jártatva a gondolataimat, egyszer csak így megszületett bennem egy dal. Úgy éreztem, meg úgy éreztük, hogy ez a két gondolat, ami így a hang és a kép során megvalósul, azt szeretnénk itt megjeleníteni, és amit tulajdonképpen láttatok, ez a két iránynak a találkozása volt. Próbáltuk elképzelni, hogy hogyan hat majd ennyi ember előtt, egy ilyen térben, ennyi kép között. Arra jutottunk, hogy egy minimálisan dramatizált misztériumi jelenet történjen meg valami az első pár percben, ami nem túlságosan tömény, de mégis megadja az ünnepnek ezt a kezdő csendülést. Egy tettet szerettünk volna a közepébe helyezni, hogy az ember az angyalától lejön, és itt lent megtisztul, és saját szabad akaratából visszatér szellemi otthonába. Kelet és nyugat is megjelent, és megszemélyesítve jelenítettük meg. Kelet és nyugatot szimbolizálva kísértük le az embert, és segítettük a tisztulást. Szeretnénk megismertetni a közösségi alkotásnak ezt a formáját, amit mi művelünk. Ennek a hírét szeretnénk elvinni jövőre nagyon sok helyre Európában, kiállításokkal, előadásokkal. Für mich ist das Wichtigste an Naput, dass es Bilder zeigt, die unglaubliche Tiefe haben und Geistigkeit und gleichzeitig unglaublich modern sind. Dieser eine Satz wäre: Ich finde wunderbar, was es hier für wunderbare Menschen hat und wunderbare Bilder. Kann arbeiten mit Zwischenraum in all diese wunderbaren Bilder. Und dieser Zwischenraum, das finde ich als das Wichtigste für die Zukunft. Mein Name ist Paul von Panhuis aus Holland und ich gebe liebe Grüße von der Sektion. Ich bin in der Kerngruppe der Sektion Bildende Kunst Sektion in Holland und die geben ihre herzliche Grüße zu diesen Tagung. Cultural anthropologist, when I look at Naput Academy and the anthroposophical movement, the most important thing is that they believe in a real community. And when I look at Naput's pictures that they painted together, I can sense that in this community the real feeling of communitas is happening, and that's what's, from my opinion, the most important and the most beautiful in it.